for this afternoon. We were talking about the wonders of the holy name. Ma délután beszélgettünk a Szent Név csodálatosságáról. I just want to recount the pastime that I remembered. Szeretnék elmesélni egy keftelést, amire emlékeztem. I wrote it down in a book, as part of a book 20 years ago. Leírtam egy könyvben, egy könyvnek a részeként, úgy 20 éve. And there was a full, completed book and edited and ready to go. Befejezett könyv volt, ami lektorálva volt, és kész volt, hogy nyomtassuk. But I forgot all about it. De megfeledkeztem róla. And then in due course of time I lost it. És idővel elvesztettem. And last year, just by accident, I was cleaning up my computer. Tavaly véletlenül így takarítottam a számítógépemben. And I found it. És megtaláltam. We're going to print it. Ki fogjuk nyomtatni. Well, we'll print it in English. Angolul fogjuk nyomtatni. English-speaking people buy the books, Hungarians don't. Az angolul beszélők veszik meg a könyveket, a magyarok nem. So we've stopped translating into Hungarian. Úgyhogy most abba hagytuk, hogy lefordítsuk a könyveket magyarra. Because Hungarian devotees aren't buying books. A magyar bakták nem vesznek könyveket. So what's the point of translating them? Akkor minek fordítsuk le őket? Costs a lot of money. Sok pénzbe kerül. So you can notice that we have first volume of Vyāsa-pūjā came out now in Hungarian. Láthatjátok, hogy a Vyāsa-pūjā első kötete kijött most magyarul. But in English, the first 3 came out. De angolul már az első 3-at kinyitottuk. We're not translating any more copies of Vyāsa-pūjā in Hungarian. Nem fordítjuk le magyarra a Vyāsa-pūjā további köteteit. Unless at least it becomes inspirational. Ha csak nem inspirációt kapok. Even though it's financially not economical. Mert gazdaságilag nem éri meg. At least it should be inspirational. De legalább inspirációt kapjak. Anyway, this is another story. Ez egy másik történet. So this book is called Tavakatamrita. Ezt a könyvet úgy hívják, hogy Tavakatamrita. Tavakatamrita, Tapta Jivanam, Kalibiritam, Kalmastadam, Shavana Mangalam, Śivarāma Swami, Uridanti. And it's Rādhā she wrote me, she says, "Oh, I really like this book." Rādhā Devidási írt nekem, hogy nekem nagyon tetszik ez a könyv. There's no philosophy. Mert nincs benne filozófia. It's just all pastimes. Csak kettelések vannak. Anyway, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, "Oh, what can I do? I'm just too attached to writing about philosophy." Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mondta, hogy hát mit tehetnék, túlságosan ragaszkodom hozzá, hogy írjak filozófiáról. But it's true, it's easy reading. De igaz, hogy ez egy könnyű olvasmány. And so there is what is called Purva Rag. Van, amit úgy neveznek, hogy Purva Rága. Purva Rag means that you fall in love, but you haven't met with a person that you love. A Purva Rága azt jelenti, hogy valakibe beleszeretsz azelőtt, hogy találkoztál volna vele. So Krishna says, Purva Avyasena Tēnaiva, from before. Krishna azt mondja, hogy korábbról. Your avyas, your
practice continues from what was before. Az abhyása gyakorlatod az folytatódik korábbról. Anyway, Srimati Radharani had fallen in love with Krishna, and Krishna had fallen in love with her. Minden esetre Śrimati Radharani beleszeretett Krisnába, Krishna pedig beleszeretett But Rádhába. they never really met. De nem találkoztak igazából. They live in a very conservative society. Egy nagyon konzervatív társadalomban élnek. So boys and girls don't mix. A fiúk és a lányok nem vegyülnek. Just like there's no such thing in Vedic culture that a boy and a girl are friends. A védikus kultúrában nem létezik olyan, hogy egy fiú és egy lány barátok. Doesn't exist. Ilyen nincs. So, but still, somehow or another, she was really being overwhelmed by this attachment to Krishna. De még mindig valahogy nagyon-nagyon erős volt ez a ragaszkodás a Krishnához. So Lalita Devi, her good friend, és akkor Lalita Devi, a jó barátnője, she suggested, well, why don't you write a letter to him? azt javasolt, hogy miért nem írsz neki egy levelet? And in an indirect way or in so many words, you just tell him what you feel. És akkor valahogy így közvetetten, valahány szóval elmondod neki, hogy érzel, mondd el neki. That was it was a good idea, but these girls are very, very shy. Ez egy jó ötlet volt, de tudjátok, hogy ezek a lányok nagyon szégyellősek. So, what to speak of responding to a boy to actually initiate a exchange. És itt ugye nem arról van szó, hogy reagálsz egy fiúra, hanem hogy te kezdeményezel. So, it took a long time for Lalita to convince her. Hosszú ideig tartott, mire Lalita meg tudta győzni. Look, you're suffering so much from this attachment that you have because you're unable to satisfy it. Mint hogy annyira szenvedsz ettől a ragaszkodástól, mert nem tudod elégedetté tenni magad. What's the point of being attached to someone or something if you cannot make contact with it? Mi értelme van annak, hogy ragaszkodsz valakihez vagy valamihez, hogyha nem tudsz vele kapcsolatba lépni? Well, I may be attached to eating. Lehet, hogy ragaszkodom az evéshez. But if I don't get any food, then what's the point? De ha nem kapok ételt, akkor mi értelme? Similarly, I may be attached to some object, but if I never get it, then that attachment just means is another form of suffering. Hasonló módon, hogyha ragaszkodom egy tárgyhoz, de sose jutok hozzá, akkor ez a szenvedésnek egy másik formája. So even if you can't go and speak to him in person, but you can send a letter. Még ha nem is tudsz oda menni hozzá, hogy személyesen beszéljetek, küldhetsz neki levelet. Vyāsa Devi, Radharani's other good friend. Vyāsa Devi, Radharani másik jó barátnője. She's like the chief of the messengers. Ő a küldötteknek a vezetője. And they deliver letters. Most of the letters are verbal. Ők viszik a leveleket, a legtöbb levél az szóban. But sometimes they write it. De néha leírják. They don't have computer. Nincsen számítógép. They don't send it on social media. Nem a közösségi médián keresztül küldik. You notice these things don't exist in the spiritual world. Gondolom észrevettitek, hogy ilyen dolgok nincsenek a lelki világban. Now it's not because Krishna couldn't figure it out. Nem azért, mert Krishna nem tudná rendezni, hogy legyen. After all, he's given us the intelligence to do those things. Végül is megadta nekünk az intelligenciát, hogy létrehozzuk ezeket. But in fact, you can see that in the spiritual world there's no such thing as progress. Látjuk azt is, hogy a lelki világban nincsen olyan dolog, hogy fejlődés. It's eternally always the same. Örökké mindig ugyanaz.
The food is the same. Az étel ugyanaz. The dress is the same. A ruha ugyanaz. Their songs are the same. A dalok ugyanazok. Their customs and culture is the same. A szokások, a kultúra ugyanaz. Nothing changes. Semmi nem változik. Why should you change it if it's perfect? Miért kéne változtatni, hogyha tökéletes? And it's fully satisfying. És teljesen elégedetté tesz. So as Srila Prabhupada would say, progress means progress to hell. Srila Prabhupád szokta mondani, hogy a fejlődés az a pokolba való fejlődés. And if you sort of open your eyes and look around what this world is like, it is hell. És ha kinyitod a szemed és körbenézel, hogy milyen ez a világ, hát ez olyan, mint a pokol. Ez a pokol. Doesn't have to be, but that's what human beings make it. Nem kellene, hogy így legyen, de az emberek azzá teszik. So finally, Lalita Devi convinces Radha, all right, we will get you leaf, and this is a leaf banyan tree or some other leaves. Végül Lalita Devi meggyőzi Rádharánit, hogy akkor hozunk egy levelet, egy banyanfa levelet, vagy egy másmilyen levelet. Or sometimes rose petal. Vagy néha rózsaszírmot. Writing on a rose petal. Rózsaszíromra írnak. And they write with ink made from squeezing rose. És a rózsák kifacsarásából létrejövő tintával írnak. So they know how to write, by the way. És tudnak írni. So everybody, not everybody, because there's only a few of her friends around. Néhány barátnője van ott. They're very curious. What is she going to write? Nagyon kíváncsiak, hogy mit fog írni. So they're looking over her shoulder. Néznek a válla fölött. So how do you start a letter? Hogy kezdesz egy levelet? So you start it with the name of the person. A személynek a nevével. And just this idea that she is expressing her heart to Krishna is causing Srimati Radharani great ecstasy. És csak ez a gondolat, hogy a szívét feltárja Krishnának, ez Rádharáninak nagy extázist okoz. Because finally she's touching him, albeit just touching him through the means of communication. Mert végső soron így megérinti őt, ha bár csak a kommunikáció eszközén keresztül teszi. So she starts the letter. Csak elkezdi a levelet. And she writes Krish. És azt írja, hogy Krish. And she stops. És aztán megáll. And just writing one syllable of Krishna's name. És ahogy így leírta Krishna nevének egyetlen szótagját, Not even the whole name. nem is az egész nevet, Just part of the name. csak a névnek egy részét, And she becomes so overwhelmed in ecstasy. és annyira lenyűgözi az extázis, So in her heart, she's sort of pouring out all of her feelings. és akkor így az érzéseit így kifejezi, And she's looking at this Krish, és three csak letters. nézi ezt a három betűt. K-R-S. K-R-S. So she's looking, and in those three letters, this is Krish means the totality of material existence. És hogy így nézi, akkor a Krish az az anyagi lét teljességét jelenti. Of course, she's not thinking of him as Supreme Personality of Godhead, but as a cowherd boy. Persze ő nem úgy gondol rá, mint az Istenség legfelsőbb személyiségére, hanem mint egy tehénpásztor fiúra. So she's thinking that you are everything to me. És azt gondolja, hogy számomra te vagy minden. Whatever the stars mean to the night sky, Bármit is jelentsenek a csillagok az éjszakában, what the sun is to the day, vagy a nappal, or the wings are to the bird. vagy a szél a madaraknak. So
you are everything to me. Számomra te vagy minden. And Krish, everything is worthless to me without you. És nélküled minden haszontalan a számomra, értéktelen. There's so many feelings in Srimati Radharani's heart. Srimati Radharani szívében annyi érzés van. It seems to be a new experience, but actually it's been going on eternally. Úgy tűnik, mintha ez egy új tapasztalat lenne, de valójában örökké zajlik. And the more that she expresses in her mind, the more keeps on coming and coming. It's just like when you make a hole in a dike. És ezek az érzések csak jönnek, és jönnek, és jönnek, olyan, mint amikor egy lukat ütsz valamiben. You make a hole in a dam, and the water starts coming through, and the water starts to break away the dam, and it gets more and more and more. Hogyha egy gáton van egy luk, akkor a víz elkezd átjönni, és akkor ahogy jön, akkor úgy egyre nagyobb és nagyobb, jobban és jobban jön. Ever since I heard your name, amióta meghallottam a neved, ever since I saw your transcendental form, amióta megpillantottam a transzcendentális formád, ever since I heard your flute playing, amióta meghallottam a fuvola játékodat, since that time my heart has been captivated, azóta elragadtad a szívem, and my mind has been stolen. És elloptad az elmém, a It gondolataim. simply follows after you. Csak körülötted forog. So many things she's thinking, and the more she keeps looking at this Krish, more keeps coming. És minél tovább nézi ezt a Krist, annál több minden jön. Your roving eyes steal the shyness of the girls of Vrindavan. A pillantásod elrabolja a Vrindában leányainak a szégyenlősségét. And your charming smile, it just completely disarms anyone who looks at you. És az elbűvölő mosolyod mindenkit lefegyverez, aki rád pillant. Just looking at you is dangerous. Veszélyes még csak rád nézni is. For any chaste woman who wants to remain faithful to her husband. Minden erényes asszonynak, aki hűséges akar lenni a férjéhez. And your body is just like the complexion of your body is just like a monsoon cloud. A tested színe olyan, mint egy monszun felhő. But a monsoon cloud only gives rain. De a monszun felhőből csak eső esik. But your body radiates this conjugal mellow, this Shringar ras. De a testedből sugárzik ez a szerelmes kapcsolat, ez a Shringára rasa. The more she looks at Krish, the more thoughts keep coming. Minél tovább nézi a Krist, annál több gondolat jut az eszébe. The sun came up, and now the sun is middle of the sky. Felkelt a nap, és most az ég közepén van. Lalita Devi stops her. Lalita Devi megállítja. She says, I think your letter is too long. Azt mondja, hogy szerintem túl hosszú a leveled. Don't write anymore. Ne írjál többet. So Radharani is completely lost in her ecstasy. Radharani el van teljesen merülve az extázisban. But it still only says Krish. De még mindig csak annyi van leírva, hogy Krish. But along with that Krish are all the thoughts that came from Radha's heart, and even those that are in her heart. Ebben a Krishben benne van az összes gondolat, ami Radharani eszébe jutott, és minden, ami a szívében van. So they take the letter, they fold it up, they put it into a golden container. Fogják ezt a levelet, összehajtják, beleteszik egy ilyen arany kis szelencébe.
And they give it to two young gopis, and they say, now you go, and you go to Nandagram, and without being discovered, you deliver this letter to Krishna. És odaadják a kis góbiknak, és mondják nekik, hogy most menjetek el Nandagramba, és adjátok oda ezt a levelet Krishnának. So they go to Nandagram, and they go in. It's a big town, city. So they go in without being noticed. Elmennek Nandagramba, ami egy nagy város, de bemennek anélkül, hogy bárki észrevenné őket. They're often serving girls who go around Krishna's quarters, Balaram's quarters. Gyakran vannak lányok, akik szolgálatot végeznek ott Krishna és Balaram szobájánál. So they come in, they knock on the door. Kopognak az ajtón. And Krishna's just resting. Krishna éppen pihen. Having his afternoon nap. Délutáni pihenője van. But Madhumangal opens the door. De Madhumangal kinyitja az ajtót. And say, we have a letter for Krishna. És mondják neki, hogy itt van egy levél Krishnának. Okay, give it to me, I will give it to him. És akkor mondja, hogy hát adjátok ide nekem, majd én odadom neki. How do we know you give it to him? Honnan tudjuk, hogy odadod neki? Well, what do you think I'm going to do with it? Mit gondoltok, mit csinálok vele? Nem fogom megenni. I'm going to give it to him. Nyilván oda fogom adni neki. So Gopis say, no, we have to see you personally give it, otherwise we can't hand it over. És akkor a gopik mondják, hogy nem, személyesen neki kell adni, amíg nem adhatjuk át. So they get into a little quarrel. Lesz egy kis vitatkozás. Not much, but it's enough to wake Krishna up. Nem túl nagy, de elég ahhoz, hogy felébresszék Krishna Krishnát. sits on the edge of his bed. Krishna az ágya szélére ül. His bed is very, very soft. Az ágya nagyon puha. And white, very, very fine silk sheets and pillows. Fehér, nagyon puha lepedő van, és párnák. And canopy all around. Selyemből, és fönt meg ilyen baldahim van. And it serves as a mosquito net also. És ez szúnyoghálóként is szolgál. Yes. There are mosquitoes. Igen, vannak szúnyogok. But they're Krishna conscious. De Krishna tudatosak. They buzz, but they don't bite. Zümmögnek, de nem csípnek. So Krishna says, what is that? So Krishna kérdezi, hogy mi ez? And Madhumangal says, there's these two stubborn maidservants, and they have a letter for you. They won't give it to me. Madhumangal mondja, hogy van itt két makacs szolgálólány, akik hoztak egy levelet neked, és nem adják ide nekem. I says, let them in. Mondta, hogy engedd be őket. So girls come in, they Bejönnek a lányok. bow down before Krishna. Leborulnak Krishna előtt. And they're holding this container. Fogják ezt az aranytartót. And Krishna says, give it to him. És Krishna mondja, hogy add neki. So then they give it to Madhumangal, who opens it and unfolds the letter. Odaadják Madhumangalnak, aki kinyitja, és így kihajtogatja ezt a levelet. So he looks at it. És nézi. Madhumangal is called Krishna's Keli Guru. He is Krishna's pastime guru. Madhumangalt úgy is nevezik, hogy Kéli guru, Krishnának a kedvtelés guruja. And although we always read about him as being very much interested in sweets and so on. És ha bár mindig olvassuk róla, hogy nagyon érdeklik az édességek. But he's very much in knowledge of Krishna's heart. De nagyon jól ismeri Krishna szívét. And he's
He's very elevated in Krishna consciousness. És nagyon emelkedett a Krishna tudatban. So he looks at the letter. Nézi a levelet. It says Krish. Azt mondja, hogy Krish. He's just like looking, and he's starting to see and hear all the things that Srimati Radharani felt when she wrote and saw those three letters, Krish. Ahogy nézi ezt a három betűt, akkor kezdi érezni mindazokat a dolgokat, amiket Srimati Radharani érzett, amikor leírta, hogy Krish. So after a few minutes, Krishna says, well, what does it say? És akkor néhány perc múlva Krishna azt mondja, hogy hát mi van odaírva? Madhumanga says, I think it's better you read this yourself. Madhumanga azt mondja, hogy szerintem jobb lenne, ha te magad olvasnád el ezt. Really, really long letter. Ez egy nagyon hosszú levél. But aside from that, it's very private. De emellett ez egy nagyon privát levél. So Krishna says, okay, give it to me. És akkor Krishna mondja, hogy jó, akkor add ide. So, yeah, Krishna knows how to read and write also. Krishna is tud írni és olvasni. So then he looks. Nézi. And first, he's just amazed to see the handwriting. Először csak lenyűgözi a kézírás. Srimati Radharani's handwriting is the handwriting of prema. Srimati Radharaninak a kézírása az a préma kézírása. It's what prema looks like when it comes into the written form. Így néz ki a préma, amikor írott formában van. That's what Srimad Bhagavatam is. Ez a Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam is prema in the written form. A Srimad Bhagavatam a préma írott formában. It's not a book. Nem egy könyv. It's not Shastra. Nem Shastra. It's not Vedas. Nem Véda. But actually it's this incarnation of Srimati Radharani and Krishna. Ez igazából Srimati Radharani és Krishna inkarnációja. We say that it's Shastra and Veda and Srimad Bhagavatam and so on, because otherwise how will people relate to it? Mi mondjuk, hogy Shastra és Véda és Srimad Bhagavatam, mert különben az emberek hogy tudnának viszonyulni hozzá. But still Srimad Bhagavatam, it is the form of the divine couple. De még mindig Srimad Bhagavatam, vagyis az isteni párnak a formája. Anyway, Krishna looks at it. Minden esetre Krishna nézi. Krish. And now he starts to look at those three letters. És most ő nézi ezt a három betűt. And then he starts to see all the things that Srimati Radharani was thinking and feeling and messaging. És most ő kezdi el látni és érezni mindazokat a dolgokat, amiket Srimati Radharani érzett és üzent. So as he's reading, then the tears come to his eyes. És ahogy olvas, könnyek szöknek a szemébe. And Krishna's hands start to shake. És a keze remegni kezd. And it becomes very difficult for him to read. És nagyon nehéz olvasnia. Madhumanga says, you want me to continue? Madhumanga kérdezi, hogy folytassam? I'll read it later. Majd később elolvasom. So Krishna stunned, he doesn't know what to do. És akkor Krishna így lefagy, nem tudja, hogy mit tegyen. He's seen Srimati Radharani. Látta már Srimati Radharanit. From a far distance. Messziről. When she comes to cook, then to cook his breakfast. Amikor jön, hogy megfőzze a reggeliét. Actually, Krishna doesn't see her that time, but he saw her out on the wall of
Nandagram. Igazából akkor Kṛṣṇa nem látja őt, csak amikor Nandagram falán kívül van. At a far distance. Messzi a távolban. And just seeing her, the effect was so powerful that it then awakened more like, when you have a small fire and you keep that small fire burning. Meglátta őt, és ez így felébresztette, vagy nem pont felébresztette, hanem olyan, mint amikor van egy kicsi tűz, és azt ébren tartod, jég. You know the book Tűz meghódítás? You don't know? Huh? Tűz meghódítás. Magyar könyv. Rosszul mondom? A ősemberekről van szó, és hogy mennek keresni a tüzet. Nem tudjátok? Magyarok. Magyar könyv. Nagymamám olvasta nekem. Oké. Nagyon híres könyv. A very famous Hungarian book my grandmother used to read to me. Még filmet is csináltak róla. They even made a movie out of it, a film. Okay, anyhow, and then when you want that fire to grow, you just put the wood on it. De hogyha azt akarod, hogy ez a tűz nőjön, akkor fát teszel rá. So Krishna becomes stunned, and he's sitting there for quite a long time. Kṛṣṇa így lefagy, és csak ott ül hosszan. So Madhavanga says, "Oh friend, what will you do?" És akkor Madhumanga mondja, hogy ó barátom, mit fogsz tenni? Krishna doesn't know what will I do. Kṛṣṇa nem tudja, hogy mit fogok tenni. And he feels very sad that here's this beautiful girl who's expressed her feelings. És nagyon szomorú, hogy itt van ez a gyönyörű lány, aki kifejezte az érzéseit. She's told him how much she's enchanted by him. Elmondta neki, hogy mennyire elbűvöli őt. She's described how he's attractive features capture their mind, or at least get the attention of their mind. Leírta, hogy a vonzó vonásai mennyire beférkőznek valakinek a gondolataiba. How she's always thinking of the fortunate flute that is tasting the nectar of Krishna's lips. Leírta Rādharani, hogy mennyire szerencsésnek tartja a fuvolát, amely mindig megízleli Kṛṣṇa ajkait. And yet at the same time, Tatén Charanam Burhudam Staneshu, but she's always thinking that Krishna is walking barefoot with the cows. De közben mindig arra gondol, hogy Kṛṣṇa mezitláb megy a tehenekkel. And what about the pebbles and the thorns that they're going to prick his lotus feet? És vannak kavicsok és tüskék, amiknek fogják szúrni a lótuszlábát. It becomes inconceivably painful thought to them. És ez egy nagyon fájdalmas gondolat neki. Now, of course, Radha is here, but he goes out with the cows, with his cows. Persze itt van Rádhésjám, de aztán kimegy a tehenekkel. And he goes barefoot. És mezitláb megy. Does it hurt you? Ez fáj neked? So does it hurt us? We read that Krishna is going barefoot, and we think how nice. Olvassuk, hogy Kṛṣṇa mezitláb megy, és ez fáj nekünk, vagy azt gondoljuk, hogy de jó. But when gopis, for them, it's intolerable. De a gópik számára ez elviselhetetlen. It's painful. Fájdalmat éreznek. Even though actually there are no thorns in Vrindavan. Annak ellenére, hogy Vrindávonban nincsenek tüskék. And even if they were, they would never
prick Krishna's lotus feet. És még ha lennének is, akkor sose szúrnák meg Krishna But still, lótuszlábát. they're thinking like that. De még mindig így gondolkodnak. Krishna does. What will I do? És akkor Krishna gondolta, hogy mit fogok tenni. Madhumanga says, why don't you write back a letter? És akkor Madhumanga mondja, hogy miért nem írsz vissza egy levelet? This is a good idea. Ez egy jó ötlet. Okay, so Madhumanga's a Brahmin. Bring the things and I'll write her a letter. Madhumanga egy brámana, úgyhogy mondja neki, hogy hozd a dolgokat, és akkor írok neki egy levelet. So he also takes, let's say he also gets a leaf or a petal of a rose. Mondjuk, hogy ő is fog egy rózsaszírmot, And on that, writing with rose extract. és arra rózsa kivonattal ír. How does he start the letter? Hogy kezdi ő a levelet? So with Radharani's name. Rādhā nevével. So he writes Ra. Ő azt írja, hogy rá. That's it. Ennyi. That's as far as he can go. Ő eddig jut el. It's too much to write out the whole name. Túl sok lenne leírni az egész nevet. It would awaken so many ecstasies in him that he couldn't keep his hand steady anyway. Olyan sok extázis ébredne benne, hogy nem tudna a kezeit szilárd maradni. And anyway, just as he writes those, now it's only 2 letters. És ahogy írja, most ez csak 2 betű. Then all of these things start pouring forth. Krishna is opening his heart to Srimati Radharani. Jönnek elő belőle mindenféle dolgok. Krishna kinyitja a szívét Srimati Radharaninak. You are the only one whom I love. Te vagy az egyetlen, akit szeretek. I may have affection and obligations to others. Lehet, hogy mások felé is vannak érzéseim és kötelezettségem. But my love for them is like a mustard seed in comparison to the Mount Meru of my love for you. De az irántuk érzett szeretetem az olyan, mint egy mustármag ahhoz a szeretethez képest, amit irántad érzek, ami pedig olyan, mint a Méruhegy. Because no one has the extraordinary qualities that you do. Mert senkinek nincsenek olyan rendkívüli tulajdonságai, mint neked. And because no one expresses such love for me as you have in your letter. És mert senki sem fejez ki olyan szeretetet felém, mint amilyet te fejeztél ki a leveletben. And my mother is very concerned because I cannot eat and she doesn't know why. Az édesanyám nagyon aggódik, mert nem tudok enni, és nem tudja, hogy miért. I can't sleep at night. Éjszaka nem tudok aludni. Even my cowherd boyfriends massage my feet and sing songs. I can't go to sleep. Még hogyha a tehénpásztor fiú barátaim masszírozzák is a lábamat, vagy dalokat énekelnek, akkor sem tudok aludni. Without you, my whole life has absolutely no meaning. Nélküled az egész életemnek nincs értelme. And although I'm the prince regent to inherit this great kingdom of Vrindavan, És ha bár én vagyok a trónörökös herceg, aki Vrindávant megörököli, but I don't want it. ezt a királyságot, de nem akarom. I simply want to be able to serve the dust of your lotus feet. Csak szeretném, hogy szolgálhassam a lótuszlábat porát. If I could be so fortunate that you would place your lotus feet on my heart or my head, Ha annyira szerencsés lehetnék, hogy a lótuszlábadat a szívemre vagy a fejemre helyezed, then my life would be perfect. akkor az életem tökéletes lenne. But I'm not as fortunate as even the dust of the dam. De nem vagyok olyan szerencsés, mint a dámnak a pora. And you walk here and there and you touch the dust, blades of grass.
hogy mész ide-oda, megérinted a port és a fűszálakat. So Krishna's letter went on and on. És akkor így folyt Kṛṣṇa levele. Anyway, I'm not going to make this too long. Nem akarom, hogy ez túl sokáig tartson. But then, you know what happened? The gopis took back Krishna's letter. Aztán mi történt? Ugye a gópik visszavitték Kṛṣṇa levelét. Then, with shaking hands, Śrimati Radharani opened the letter. Śrimati Radharani remegő kézzel kinyitotta. And Lalita's looking over her shoulder. Lalita nézett a válla fölött. Whatever Krishna thought, Lalita also sees. Bármit is gondolt Kṛṣṇa, azt Lalita is látta. And she's studying Śrimati Radharani as she's reading, and then this two letters, Ra. There's so much. És látja, hogy Śrimati Radharani olvassa ezt a két betűt, hogy rá, és ez annyi minden van benne. So we're not Krishna. Mi nem vagyunk And Kṛṣṇa, we're not Śrimati Radharani. és nem vagyunk Śrimati We Radharani. don't have, it's not possible for us to have this kind of taste and understanding in their names. Lehetetlen, hogy ilyen fajta ízt tapasztaljunk, vagy ilyen megértésünk legyen a nevükkel kapcsolatban. But by hearing about it, we can increase and develop our own taste and our faith. De ha hallunk róla, akkor nekünk is, bennünk is fejlődhet ez az íz, és fejlődhet a hitünk. All the different types of yoga, religion, spiritual practice, Vedic literature, nothing even equals one letter of Krishna's name. Annyiféle jóga, vallásgyakorlat, védikus szentírás, semmi sem egyenlő Kṛṣṇa nevével. But we have to have that faith. De kell, hogy legyen ez a hitünk. We have to have that faith that Harinama eva kevalam. Kell, hogy legyen ez a hitünk, There is nothing other than the holy name. hogy a szent néven kívül semmi, Nothing equals, semmi sem nothing egyenlő comes vele, close. semmi a közelébe sem ér. What to speak of, and in this age, in Kali Yuga, everything else is just all cheating. És nem beszélve róla, hogy a Kali Jugában pedig minden más csak csalás. Pritiviti achayatra dharma nama Vaishnav Shastra Vaishnav Sangha. So Vrindavan Das Thakur says that whatever anything else other than Vaishnav Shastra and Vaishnav Sangha, Shastra of pure Vaishnavas and their association, everything else is just cheating. Vrindában Eszták úr azt mondja, hogy a Vaisnava sásztrán és a Vaisnavák társaságán kívül minden más csak csalás. All over the world, Pritiviti. Az egész világon. Wherever you may go in the world. Bárhova is mész a világon. But there is so much nectar to be had in the holy name. De annyi nektár rejlik a szent névben. And it's easy, we think that we have the Hare Krishna Maha Mantra. És azt gondoljuk, hogy hát megvan nekünk a Hare Kṛṣṇa Maha Mantra. But this is the Hare Krishna Maha De Mantra. ez a Hare Kṛṣṇa Maha Mantra. Tunde Tundavani Ratim Bitanani Tundavali Labde Karna Kroda Kadambani Gataite Karnar Budevya Spriham. In that verse, Rupa Goswami describes how a devotee who is, Srila Prabhupada writes, in ecstatic love, how he experiences the holy name. És Srila Prabhupada írja ezzel a verssel kapcsolatban, hogy egy bakta hogyan tapasztalja a szent nevet. What time is it? Mennyi az idő? Midnight. So let's have a final chanting. Legyen egy ilyen végső éneklés. Or you need it up here? Go ahead, just sit on it. And you may want to have it in front of you. It's the harmonium.
And let's try to really chant and really give our future to perfecting this chanting of Krishna's holy names. Próbáljunk igazán énekelni, és adjuk a jövőnket annak, hogy igazán mélyen énekeljük Krishna szent neveit. That will really be our success. Ez lesz az igazi sikerünk. Our success in Krishna consciousness will be how well we chant. A Krishna tudatunk sikere az azon fog függni, hogy milyen jól énekelünk. And it seems very easy. Nagyon könnyűnek tűnik, But this mantra siddhi is a real challenge. de ez a mantra siddhi, ez egy igazi kihívás. Harinaván doubles. Jönnek vissza? Igen. Okay, but we're going to start chanting. Well, when they come back. So, yes. Jai Shri Rādhā Shyāma ki jai. Shri Harinam Sankirtan ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi.